Alezredes úr, ébredjen, ébredjen! Milyen egységek védik? Védik? Igen, tankok? Beszélj. Beszéljen, tankok vagy micsodák? Tankok? Téglisek. 3. És mennyi gyalogság? Mennyi gyalogság, Alezredes úr? Parancsnokságról! Hogy tartsuk az állást! Tartsák ők, amiük van! A 3-asok átvették már egy órája. Mi megyünk hátra. Helyes! Hol van Métlen? Keféli a jachtját. Miért? A jachtját. Innen 10 mérföldre az úton várlak. Állj! Átment a hídon mindenki? Kelly még a fészerben van az alezredessel. Mondtad neki, hogy megyünk hátra? Mondtuk, de tisztára őrült. Mulligan, adjon nekem 2 percet, aztán lője szét a fészer.